most megmutatom a következő szobámat. Látják, nagyon lakályos, van bent tűzhely, tévé, kanapé, 3 matracot, most értetlenül leszek szólni, gyújtós, mindent, hogy ne fázzak, játék a gyerekeknek, meg medence, kerékpáron tudja közlekedni. Itt fölszedekben az ajtókból, meg a szivacsból lesz majd a galéria szerintem majd valamikor. Kint van továbbá. Hát itt kocsi nincs, tehát mi állna bent? Mi állna bent? Állatalkú? Dehogy szeretnék. Ahogy láttuk, nagy rend is van. Igen, és tudom, hogy mi hol van legalább. Mert ha valaki rendet rak, hagyatkozok az emlékezetemre, és akkor rendben semmit nem találok meg, hogy hol van. Mire megtalálom, addigra eltelik egy nap. Kócsid a filozófus. Az. Mi? TV, kanapé, gázfűzhely. Csak a gáz még nincs befezetve, a villany az be van, várjál valahol. Ne basszul az áram. Hol megy? Nem tudom. Égő is kéne vele. Tehát ennyit a villanyról, mint láthatjuk. Tehát akkor ezt hiába kapcsolom. Már kupalakó. Na hozd a szüzelőt, azt játszunk valamit. Oké. Na, szevasztok. Bazd meg! Most milyen lesz? Ez még mindig veszi!